Ismét egy bátor hang következik. Máté Szőlősi Andrát szeretném idehívni, aki elindította Hallassuk együtt a hangokat kezdeményezést. Köszönöm szépen! Sok szeretettel üdvözlik mindenkit, akinek elege van Orbánisztánból, mert hogy sajnos eljön az az idő, amikor hamarosan úgy fogunk köszönni ismét egymásnak, hello elvtársak, mert ránk kacsintott ugye a Rákosi korszak. Sajnos olyan törvények kerülnek bevezetésre, amiket Putyin kicsit több mint egy évtizede Oroszországban már bevezetett. És mi sem maradunk el ettől, ha nem teszünk ellene, akkor újra a Rákosi, AVH-s rendszerrel fogunk szembenézni. Ezt nem engedhetjük meg. Kaptunk ugye egy törvényt, amikor elindult ez a tüntetés sorozat, a Pride-ba csomagolva a gyülekezési törvényt. Ezt a gyülekezési törvényt biztosak lehetünk benne, hogy fel fogják használni az ellenzék ellen, a civilek ellen, bárki ellen, aki igenis veszélyt jelent nekik, aki a hatalmukra veszélyt jelenthet. Ez mellé persze kaptunk még egy kínai arcfelismerő rendszert is, csak hogy teljes legyen a csomag. És akkor eljutottunk oda, hogy Orbán Viktor március beszédében ugye elmondta, hogy tavaszi nagy takarítás lesz, és átteleltek a poloskák. Hát mi poloskák jelezzük neki, hangosan mondjuk el, hogy minket nem fog elhallgattatni. Mi igenis itt vagyunk, és mi nem fogunk meghátrálni. Nem hagyjuk abba! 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 És akkor már is tovább léptünk, amikor a demokráciába még nagyobbat rúgnak, méghozzá azzal, hogy most már a sajtó szabadságát veszélyeztetik, de nagyon komolyan. Most már a szabad sajtót akarják elvenni tőlünk. Ezt nem lehet megengedni. 85%-a a médiának, az már így is kormányközeli kezekben van. Az a maradék 10-15%, ami az ellenzéké, ami a független médiájé, még azt is el akarják hallgattatni, mert hogy a mi hangunk még ezen is túljutott. Most már egyre többen látjuk azt, hogy baj van ebben a rendszerben, és ők ezt nem nézik tétlenül. A közpénzből, az adófizetők pénzéből tartják fenn a közmédiát 1000 milliárdokból, ahol a hazugságot halljuk, ahol próbálják tömni a fejünket és a saját kampányukat viszik véghez egész évben. De elég volt ebből. És most szeretném felhívni az ellenzéki médiának is a figyelmét, hogy én tudom, hogy az elmúlt 15 évben hozzászoktak ahhoz, hogy csak egy-egy ember vagy egy-egy pártot emelnek ki, de ha függetlenek és ha ellenzék, akkor jelezzék az embereknek, hogy nem csak egy párt van, nem csak egy ember van, aki tenni akar. Tudják meg az emberek, hogy nincsenek egyedül. Nagyon sokan vagyunk, akik össze akarunk fogni, és tenni akarunk ez ellen a rendszer ellen. És ebben igenis sokat segíthetnek, mert rengeteg tüntetés van, rengeteg mindent tesz az az ellenzék is, aki ugye nincsen a parlamentben, akik nincsenek az Európai Parlamentben, de a médiában nem kapnak hangot, nem továbbítják az ő hangjukat, pedig akkor lenne igazi, hogyha minden tüntetésen nagyon-nagyon sokan lennénk, mert ezzel tudjuk jelezni azt, hogy mindnyájunknak elege van, és nem fogjuk ezt eltűrni. És akkor, ha már idáig eljutottunk, akkor azt is értsük meg, hogy az a politikus, aki azt mondja nekünk, hogy várjunk 2026-ig, és majd a választásokon eldőlnek a dolgok, és hogy akkor eljön nekünk a Kánaán, ezt ne higgyük el. Ez a rendszer odáig jutott el, amikor sajnos már azt mondhatjuk, hogy demokratikus választások nincsenek. Egy valós rendszerváltás kell. Az, hogy az emberek visszakapják az alkotmányt, az, hogy a sajtó valóban szabad legyen. Igenis tiszta lapot kell teremteni egy választáshoz, hogy mindenki bemutatkozhasson, ahhoz, hogy igenis el tudjuk dönteni a jövőnket.
Tehát tegyünk ezért együtt, és minden alkalommal mondjuk el, Orbán takarod! Orbán takarod! Így van. Szóval nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattatok. Hallassuk a hangunkat! Sziasztok!